Ugye mi vagyunk az asztalbanda, úgyhogy nekünk nagyon fontos, hogy asztalélményt nyújtsunk a gyerekeknek. Ez nagyon sokféle lehet, de talán az igazán fontos mindegyik esetén, hogy a szabad alkotás, a szabad véleménymegosztás és a közösségi élmény az jelen legyen, akár egy játék, akár egy beszélgetés által. Szeretnék kérni tőletek szobrokat. A kérdésem az az, hogy hogy vagytok. Hát igazából azt erősítjük, hogy ha a komfortzónából ki is lépnek, akkor ezt merjék, és ezt valahogy úgy éljék meg, hogy ez pozitív legyen utána nekik, hogy utána az élet bármilyen területén merjenek egy picit kilépni abból, ami nekik biztonságos. Igen, és ebben nagyon segítő az, hogy rengeteget improvizálunk, akár játékok, akár helyzetek segítségével. Úgyhogy van olyan óra, aminek a végén az a megélésünk, hogy de jól szórakoztunk, van olyan, amikor az a megélés, hogy milyen mélyen beszélgettünk, és az az egészen jó helyzet, hogyha mind a kettő megtörténik. Ha ti osztályszinten egy szín lennétek, szerintetek melyik szín lennétek? Kívül, belül? Igen. Tehát szerettek, azért látom, hogy többen feketébe vagytok, de a lelki világotokra is igaz a fekete? Igen. És az szomorú? Hiába 45 vagy 90 percünk van, nem szeretünk úgy indítani, hogy akkor most egyből belevágunk, hanem egy picit egy ilyen beszélgetős az eleje. Utána én most például Juhász Gyula Szavak című verséből inspirálódva tartottam a foglalkozást, ami az érzelmeikre hat, picit kérem őket, hogy gondolkozzanak hangokban, gondolkozzanak képekben, és a drámapedagógia különböző részeiről be vannak emelve gyakorlatok. Teljesen meglepődnek, és nem tudják hova tenni, hogy most mit kérnek tőlem, aztán amikor megcsinálják, és érzik, hogy amúgy ez vicces volt, ez komoly volt, és itt valami történt, akkor megteremtődik az asztalélmény.